Milliómos percek Robert Kiyosakival. Hát Robert Kiyosakit szerintem nagyon sokan ismerik. Ő egy amerikai befektető, vállalkozó és író, aki a pénzügyi intelligencia fontosságát hangsúlyozza, és a hagyományos oktatási rendszer hiányosságaira mutat rá a pénzügyi műveltség terén. Nagyon sok könyvet írt, de talán a két legismertebb könyve az a Gazdag papa, szegény papa és a Cashflow négyszög. A Gazdag papa, szegény papában a saját édesapját, aki egy nagyon magasan képzett, ám bár nem túl jó módú ember volt, hasonlítja össze az egyik legjobb barátjának az édesapjában, aki viszont nem végzett egyetemet, viszont a pénzügyi életben nagyon sikeres volt, tehát nagyon sikeres vállalkozásai voltak, és gazdag embernek, milliómosnak számított. Ennek a két embernek a nagyon-nagyon eltérő gondolkodás módjára világít rá Robert Kiyosaki a Gazdag papa, szegény papa című könyvben. A Cashflow négyszögben pedig az embereket 4 kategóriába osztja, mégpedig az alapján, hogy honnan szerzik a jövedelmüket, vagy a jövedelmüknek a nagy részét. Ugye a Cashflow négyszögnek van egy bal oldal, egy jobb oldal, egy felső és egy alsó része. A bal oldalon találhatóak az alkalmazottak, A-val jelöli őket Kiyosaki, illetve az egyéni vállalkozók, vagy kisebb vállalkozásokkal rendelkező emberek, őket pedig E-vel. A bal oldalra tartozó emberekbe a közös az az, hogy mind a két kategóriába az idejüket cserélik el pénzre. Tehát ez idejükért szereznek jövedelmet az itt dolgozó és élő emberek. A jobb oldalon viszont a felső kategóriában cégtulajdonosok vannak, olyan emberek, akik egy nagy működő rendszerrel rendelkeznek, egy olyan nagy vállalkozással, amiben minimum 500 fő dolgozik, minimum 500 alkalmazott van, illetve ide tartoznak a franchise cégek tulajdonosai is. Hát ugye a franchise cégek azok a jól működő üzleti modellek, amik a világ minden részén azonosan jól működnek. Illetve a jobb oldalra tartoznak még a B-vel jelölt befektetők is. Ők azok az emberek, akik a pénzükért kapnak újabb jövedelmet, illetve a pénzüket fektetik be különböző vállalkozásokba, értékpapírokba, ingatlanokba, és ebből származik egyre több jövedelmük, míg a cég tulajdonosok más emberek munkájából részesülnek jövedelembe. Ugye a világ vagyonának a nagy része, a 95%-a az a cashflow négyszög jobb oldalára csoportosul, míg a világ lakosságának a 95%-a az viszont a bal oldalon van. Tehát látszik az, hogy kevesebb ember, viszont jóval több pénz van a jobb oldalon, mint a bal oldalon. És a két oldal között az óriási különbséget az az ott elhelyezkedő emberek gondolkodásmódja jelenti. Tehát ahhoz, hogy át tudjunk kerülni a jobb oldalra, cégtulajdonossá vagy befektetővé tudjunk válni, és ne az időnket kelljen pénzre cserélni, és az életünket kelljen pénzre váltani, ehhez gyökeresen meg kell változtatnunk a gondolkodásmódunkat. Na, ahhoz, hogy ez sikerüljön, ehhez ajánlom mindenkinek, hogy olvasson még Kiyosakitól könyveket, mint például itt van az Üzleti Iskola, vagy a 21. század üzlete. Mind a két könyv a network marketingről szól. Ugye a network marketing vállalkozás, ez egy mikro-franchise rendszer. Ugye a franchise rendszerek a jól működő üzleti modelleket jelentik. Ezekkel egy gond van, hogy általában több százezer dollárnál kezdődik a beugró egy ilyen jól működő üzleti modellel rendelkező vállalkozásba. A mikrofranchise ezzel szembe viszont nem igényel ilyen horribilis kezdőtőkét, és pont azért, mert nem kell milliókat befektetnünk, nem is kockáztatunk milliókat, és nem is veszíthetünk ezzel az üzleten. Tehát bárki elkezdheti. Nem véletlen, hogy
az ilyen mikrofranchise network marketing üzleteknek köszönheti az elmúlt évtizedek új ö, világon született milliómosainak, milliárdosainak több mint a 20%-a a vagyonát. Egyébként ezt a rendszert támogatja még Donald Trump is, aki egy amerikai milliárdos, nagyon sikeres üzletember, neki is vannak könyvei, többek közt Kiyosakival együtt is írtak könyveket, mint például a Miért szeretnénk, hogy gazdagodj, és a Mídeszi érintés, mindenkinek ezt is ajánlom, és ezekbe a könyvekbe is ki hangsúlyozza Donald Trump is a network marketingnek az előnyét. Robert Kiyosaki létrehozott egy játékot, ez nem más, mint a Cashflow négyszög nevű játék, amit, hogyha valaki olyan szerencsés, hogy van neki egy ilyenje, vagy be tud lépni egy ilyen klubba, ahol lehet ezt játszani, akkor mindenképpen azt ajánlom, hogy próbálja ki ezt a játékot, ugyanis ez a játék, ez pont arra tréningez, hogy változtassuk meg a gondolkodásunkat a szegények gondolkodásmódjáról a gazdagok gondolkodásmódjára. Úgyhogy nagyon-nagyon hasznos játék. És hogy mit lehet megtanulni ebből a játékból? Hát például azt, hogy hogyan növelhető a pénzügyi IQ gyorsan és könnyedén, mit tanítanak a gyerekeiknek a pénzről a gazdagok, illetve, hogy hogyan gazdagodhatunk meg, és válhatunk anyagilag függetlenné, még akkor is, ha kevés a fizetésünk. És hogy kiknek ajánlható ez a játék? Hát 10 év fölött mindenkinek, illetve azoknak, akik készek a meggazdagodásra, olyan szülőknek, akik attól félnek, hogy a gyerekeik soha nem költöznek el hazúról, illetve olyan gyerekeknek, akik attól félnek, hogy a szüleik egyszer hozzájuk költöznek. A népességrobbanás nemzedékének, akik több nyugdíjat akarnak, illetve egyáltalán akik akarnak nyugdíjat, és olyan embereknek, akik szeretnének kiszabadulni a mókuskerékből, mert már belefáradtak annak vég nélküli hajtásába. Minél többször játszod ezt a játékot, annál gazdagabb leszel, és ez garantált. A Cashflow egy MBA programnak tekinthető olyan emberek számára, akik szeretnének kellemesen szórakozni, gyorsan tanulni és meggazdagodni. Figyelem, van egy figyelmeztetés is a játék dobozán, ez pedig nem más, mint az, hogy a játék hatására sok ember olyan izgatott lesz, hogy felpattan egy ütő helyéből, és ostoba döntéseket hoz az életben. Ez a játék csupán a meggazdagodás alapjait oktatja. Emellett azonban további tanulás is szükséges, valamint az, hogy valóságos pénzügyi döntéseink előtt kompetens tanácsadókhoz forduljunk. És nézzük meg, miket ajánl Robert Kiyosaki a meggazdagodni vágyóknak. A probléma azzal, hogy van egy állásod, Kiyosaki szerint az, hogy a gazdagságod útjában áll. Egyébként valószínű nem véletlenül hívják állásnak. Ha haladás lenne, máshogy hívnák. Egy ember minél inkább vágyik a biztonságra, annál inkább feladja a kontrollt a saját élete felett. És mennyire igaz ez? Gondoljunk csak bele, hogyha valakinek van egy biztonságosnak hit állása, akkor az idejének több mint a 95%-ával a főnöke rendelkezik. Az idejének, azaz az életének több mint a 95%-ával a főnöke rendelkezik. Ha anyagilag független emberré akarsz válni, más emberré kell válnod, mint amilyen ma vagy, és el kell engedned azt, ami a múlthoz köt. Amit a leginkább el kell engednünk, az a gondolkodásmódunk, és egy gyökeresen új modellt kell a helyébe raknunk. Teremtsd meg a saját valóságodat, ne élj valaki máséban. Gyakran tapasztalod, hogy nem anya, vagy apa, férj, vagy feleség, vagy a gyerek, aki megállítanak. Te vagy az.
Állj félre az utadból. A legokosabb emberek az életben azok, akik kérdeznek. Ők mindig tanulnak, mindig fejlődnek, mindig haladnak. Ne legyél pénzfüggő, azért dolgozz, hogy tanulj, ne azért, hogy pénzt keres. Dolgozz a tudásért. Ugye valaki minél több tudást, jártasságot, tapasztalatot szerez a munkahelyén, a megnövekedett tudása annál értékesebb és annál magasabb fizetésre számíthat, illetve bevételre. Az iskolában azt tanuljuk, hogy a hibák rosszak, és megbüntetnek érte, ha hibázunk. Mégis, ha megnézzük, hogy az emberiség tanulási folyamata hogyan lett megalkotva, látjuk, hogy a hibákon keresztül tanulunk. Miközben járni tanulunk, elesünk. Ha soha nem estünk volna el, nem járnánk. Van, amikor nyersz, van, amikor tanulsz. Az egyik nagyszerű dolog abban, hogy hajlandó vagy új dolgokat kipróbálni és hibázni, az az, hogy a hibák megőrzik az alázatosságodat. Az alázatos emberek többet tanulnak, mint az arrogánsok. A való életben a legokosabb emberek azok, akik hibáznak és tanulnak belőle. Az iskolában a legokosabbak nem hibáznak. A siker rossz tanár. A legtöbbet akkor tudjuk meg magunkról, amikor hibázunk, szóval ne félj hibázni. Hibákat elkövetni az a siker felé vezető út része. Nem lehet sikeres hibák nélkül. Hibák elkövetése nem elég ahhoz, hogy nagyszerű légy, fel is kell ismerned, hogy hibáztál, és meg kell tanulnod azt, hogy a hibákat hogyan alakítsd előnyé. A vesztesek feladják, ha hibáznak, a győztesek addig hibáznak, amíg sikeressé nem válnak. Gondoljunk csak Edisonra, aki több mint 10 000 kísérletet végzett, ami nem vezetett eredményre addig, amíg feltalálta a villanykörtét. A döntéseid határozzák meg a sorsodat. Szállj időt arra, hogy megfelelőket hozol. Ha hibázol, semmi gond. Tanulj belőle, és ne csináld újra. Ha még mindig azt csinálod, amit anya és apa mondott neked, járj iskolába, legyen egy állásod, rakj félre pénzt, veszítesz. A sikeres emberek kérdeznek, új tanítókat keresnek, mindig tanulnak. Hát a mi vállalkozásunkban rendkívül egyszerű új tanítókat keresni. Ott vannak a mentoraink, ott vannak a szponzoraink, ott az egész felső vonalunk. És ráadásul ők ingyen tanítanak, ingyen adják át a hatalmas tudásukat. A sikereid nagyságát, a vágyaid erősségével, az álmaid nagyságával és azzal lehet mérni, hogy az út során miként kezeled a csalódásokat. Soha ne mondd azt, hogy ezt nem engedhetem meg magamnak. Ez a szegények gondolkodása. Kérdezd inkább azt, hogy hogyan engedhetem meg magamnak. Ugye? Gondoljunk arra, amikor a termékekről beszélünk. Kezd kicsiben, és gondolkodj nagyban. Tűzd ki minél nagyobb célokat. A mai gyorsan változó világban azok az emberek, akik nem kockáztatnak, az igazi kockázatvállalók. A legnagyobb kihívás az életedben az, hogy szembenéz a saját magadba vetett kétségeiddel és a lustaságoddal. Az önbizalom hiányod és a lustaságod határozza meg és korlátozza azt, aki vagy. A győztesek nem félnek a veszteségtől, de a vesztesek igen. A kudarc a siker folyamatának része. Azok az emberek, akik távol tartják magukat a kudarctól, távol tartják magukat a sikertől is. A félelem attól,
hogy mások vagyunk, mint a többiek, a legtöbb embert visszatartja attól, hogy megoldják a saját problémáikat. Ugye, milyen sokszor gondoljuk azt, hogy ha elkezdjük a network marketing vállalkozást, csatlakozunk a Foreverhöz, és elkezdjük a saját üzletünket építeni, akkor mit gondolnak majd rólunk az emberek? Ez ne tartson vissza, mert esélyünk sem lesz a sikerre. A kifogás fillérekbe kerül, ezért van az, hogy a szegények sokat megengedhetnek maguknak. Na hát ez nagyon tetszik. Az intelligenciával problémákat lehet megoldani, és pénzt lehet termelni. A pénzügyi intelligencia nélkül hamar elfogy. Hát itt érdemes a gyorsan meggazdagodott emberekre gondolni, például akik örököltek, milyen gyorsan el tudják veszíteni az örökségüket, illetve a lottó nyertesekre, a lottó ötöst megnyert emberekre. A legtöbbjük pár éven belül szegényebb lesz, mint előtte volt. Amikor belevágtam a legutóbbi vállalkozásomban, nem származott belőle jövedelmem 13 hónapig. Az átlagember nem bírja ezt a nyomást. Amikor elkezdjük az üzletünket építeni, nem leszünk 2 hónap alatt milliómosok. Ezzel kalkulálnunk kell. Ahogy említettem, bár csak azt mondhattam volna, hogy könnyű volt. Nem volt az, de nehéz sem volt. De erős ok vagy cél nélkül az életben minden nehéz. Ezért döntsük el, hogy mi a célunk, mi az, ami motivál minket. Ha el akarsz menni valahova, az a legjobb, ha találsz valakit, aki már volt ott. Ugye? Robert Kiyosaki megint a network marketingről beszél, szerintem, hogy elmondja, hogy találjunk egy szponzort, találjunk egy mentort, aki már elérte azt a szintet, ahova mi el szeretnénk jutni, és segítséget tud nyújtani nekünk. A világ leggazdagabb emberei hálózatokat építenek. Mindenki más munkát keres. Azok az emberek, akik kicsi álmot álmodnak, kis emberként élnek tovább. A látvány az, amit a szemeddel látsz, a vízió az, amit az elméddel. Ha gazdag akarsz lenni, segíts több embernek. Mit csinálunk? Mi pontosan ezt a Forevernél. Emberek problémáit oldjuk meg. A leginkább életromboló szó az a szó, hogy holnap. Tehát ne várj holnapig, kezd el a vállalkozásod építését még ma, tűzd ki jó nagy célokat, ne félj a kudarctól, félj inkább attól, hogy egy év múlva is ugyanott fogsz tartani, mint most. Keress egy mentort, keress egy szponzort, fogd meg a kezét, hallgass rá, és dolgozz a céljaidért, álmaidért. A siker a Forevernél garantált. Nagyon sok sikert!